nálam. Ja, így kell építkezni, azt mondja, építkezés. Ja. Ó, bezzeg, ez nagyobb szintű eszköz kell. Ja, itt van féltető, lóhere levél kell hozzá 3 darab. Megtisztulni igyekszel? Az igen. Tisztítsd meg a testedet. Ide. Ahogy nyitva mondta Hol már. nem teszem? Ide tudom csak tenni. Holnap is vagytok, fiúkák? Aha, hát holnap már biztos, hogy vagyok, legalábbis remélem, mert most már nem kell zaklatni. Jaj, Látom. Bezár. Aha. Csak a mindannyiunknak kellene itt lennie. Hát de most Ja, komolyan hát aludni igen. akartok? Hát én most óriási Igen, fölfedezés mert vagyok. aludd át az éjszakát, hát az izét írja is. Ja, Egy pillanat. eltűnt a baltám. Mi a fasz? Melyik voltád? Hát a kivágós baltám. Tönkrement, nem? Mondjuk ott lehet. Au. De ne fuss el, hogyha megtámadsz, te buzivíz. Kavics baltám. Ja. Ez fog Dik. kelleni. Hova futott? Befutott a TikTokba. Hely, de fiam. Na, akkor azt írja, hogy 2 van nálam. Mi a fasz? Na. Kell nekem páncél. És van otthon ilyen atkánk? Ilyen bohjünk. Valami? Valakinél van? 6 darab van nálunk valakinél. Vagy nálam, vagy a... Vagy Ja, a izébe. páncélt akarok csinálni, hagyja páncélt, ahhoz kell. Hagyja páncél. Aha. Hát szerinted minek ölöm itt a hagyják ott jobbra-balra? Ja, vörös hangyást? Aha. Ja. Már indulok aludni amúgy. Lassan ott vagyok. Lassan. Watch it. Speedy coming through. Gyorsacska. Ez aztán itt jön egy gyorsacska, azt mondja. Vörös hangya. Na, én is pakolok valamit egyébként a ládába, mert csulig vagyok. Azok a szúnyogok, vagy azok a molylepkék, vagy miért nekem gondolom, ott teszek a lámpa alá, nem? Lehet. Azt mondja, hogy ez is mehet oda. Ez is. Ez is. Ez is. Azok én már körbefutottam egész térképet szerintem. De hát ezt csak hiszed. Irgalmatlan nagy a térkép amúgy. Na, én csinálok magamnak egy ilyen pancsot. Jó, hazaértem. Azt mondja, lóhere. Most akkor alszunk? Vagy akartok aludni? Az a feladat, úgyhogy... Na, I'm várjál. ready to hit the Közben sack. csinálok itt. Are you ready in the... Egy páncélt. Mert ez köld. Better safe than sorry. Imádom, amikor ilyen nyugodt játékkal játszunk, mindenki totál nyugodt a chaten, meg a streamben, meg mindenhol. Na, akkor aludjunk. Ezért kéne kipróbálni, állítólag azt mondják, hogy az is kurva jó ilyen túlélő játék, a Robin Hood. Robin Hood. A Robin Hood, Sherwoodi, erdő, akármicsoda. Az, Milyen az, mondom, igen. pontos nevét nekem Arra én megvan. nem is Aha. hallottam. Én sem. Tavaly jelent meg. Ma jelent meg? Tavaly. Ja, tavaly? Oh. Mondja, hogy Robin Hood, Sherwood Builders az a neve a játéknak. Azt mondja, hogy legutóbbi értékelések nagyon pozitív, az összes értékelés, hát arra azt írja, hogy vegyes. Mindjárt megmutatom. Itten vagyon a... Semmi, így az mi a faszom? Másolva. Ja így, és csak. Be tudom nektek ide másolni a streamre. Tessék. Köszi. Múltkor Hát le most is nem volt tudom megnyitni. értékelve valami 9 euróra vagy mennyire. Ja, megnézem, hogy most mennyi. Na, szerintem akkor kezdjük el csinálni a küldit, mert szerintem akkor fogjuk megkapni a... Kő sisak szkendó itt van-e? Nem használom. Eldobtam. Ott gurul. Tök.
Nézem. Na, csomó mindent fölfejeztünk már. Kösz. Na, hogy... Na, Ö, Jaj. áruházi oldal megnézése. Hát most 30 euró, úgyhogy most akkor ne akarjátok megvenni. A múltkor le volt értékelve 10 euróra. Mindent kivesz. Bazd meg. Nem kivenni akartam mindent. most mondtad, hogy mindent Hey, kivesz. no one likes a nosy neighbor. A ládába akartam átrakni a cuccokat. Á, Kérlek szépen, tavaly február 29-én jelent meg ez a játék, ez a Robin Hood. az komoly. Sajnos is hallottam még róla. Én se. Azt mondja, hogy Jaj. Mindent lead. You can be smart, fast, jó lucky, elcsukja, or just jó, chow azt down. megesszük. Én dűnéztem egy csomó ideig. Beleraktam vagy 40 órát. aztán Azt ki akartam próbálni, miért szar? Nem tudom, csak- én nem tudom, nekem nagyon olyan gagyinak tűnik ez a mostani dűne. Tehát ez az új. Grafikára egyébként nem egy izé, az biztos. De hogy annyit kell benne grindolni. ez Meg van nekem az eszméletlen. animációk, azok nem Az is jöttek szar. úgy át. Ah. Tehát, hogy egy ilyen, Hát az olyan szar, mint a izébe. Őt csinálták a... Nem is tudom melyik játék. Conan Ja. Phantom csinálta. Ugyanaz. Mi ez a kaktusz jel ott nekem lent? Van ilyen kaktusz jelem. Üljél bele. Pont nem lássátok tőle, mert kitakarom a webcamba, de van ilyen... az mindjárt szomjan halok, mi a faszom? That tastes really good. Igen, én is mindjárt ilyen halok. That was refreshing. Van nálam kaját, azt tudok nektek adni, vizet azt nem tudok. Van nálam pont egy Hol sült vagytok? hús. Tolom a gombát arcomba. Ja, jó, akkor nem szóltam. Na, közben megcsinálom. itt. Fog kellene csinálni még egy tároló ládát. Már az tele van. Kellene nekünk víz. Na, Itt gurul. az főszipürtyülöd? Pont Hát most már igen. vertem le. De hát, hogyha kellett volna. Na mindegy. Várj, ezt is megiszom. El is szervelem itt a nagy izéket, nedveket nézem. Nem akarom, hogy te is nedves legyél. Azt mondja, itt van valami a közelben. Pittypang. Pittypangról. Spárga. Pittypang. Kedder. Legyen ez a patkán sárga. És hogy mondta izé? Ron azt a varázslatot? Harry Potterba? Nem tudom. Na, most akkor mit kell csinálnunk amúgy? Nyitmaknak kéne építeni a házat, de nem valahol nem megy neki. Nekem azt kéne, hogy barkácsoljak egy páncéldarabot, úgyhogy... Segítség! Ja, ezért páncélt azt. Úristen! Bazd meg, itt egy büdös poloska. Az baj, fussatok, az gatya. Igen, az pontos, az kinyír. Watch Ott, out for that larva. itt Ezért- egy büdös poli. Ezt nem tudom ölni vajon? Poloska. Amíg nincs, ott gurul egy vízcsepp. Itt van egy csomó atka. Hát én nagyon nagy vagyok, bazd meg öltem egy lárvát. Szart. Na jó. Na, kraftoljunk egy páncéldarabot. Jó Isten. Azt mondja, hogy... Én leszek Tarzan. Rettegni fog tőlem összes állat, amikor meglátnak. Elmegy a hír, hogy itt mindenkit kinyírok. Azt mondja, hogy közöltáról egy lóherődös növényrostokból áll. Zöldfülű védelem, könnyű páncél. Gyere ide, buzi! Látod, menekülnek előlem. Termeltég már van. Levéltető papucs. Gyorsaság. Plusz gyorsaság. De hogy itt még ilyen piros... azt a nem tudom mi állatot, hogy nem láttam még, az is biztos. Most mondta az előnyitnak hívó, hogy egy csomó van ott a közelébe. Alga. Ja. Algát azt gondolom az izéből fogok tótól. Itt, ahol én vagyok, Kitömött itt van vörös hagyja munkás. Alga? Szedjél Nem. össze, amennyit tudsz. Ez mi a Nem, faszom? ez Salmirigy? fűatka. Honnan szedtem ezt én salmirigyet? Alga kéne. Algát azt honnan lehet szerezni? Szerintem a vízből, nem? Az a...
Van itt egy ilyen, hogy alga... Mihez kell az? Magpáncélt szeretnék csinálni. Ja, Lárva penge. Arra kell hozzá. Kukkolj meg egy lényt. Na tessék. Evening time. melyik darabjához kell? Ott a büdös poloska. Ja, Az meg izéből, hallod, nyomjátok meg X-et, kezéből csinál egy kukkert. ja. Igen. Algát egyébként ott mögöttünk, tehát ahova építkeztünk, az mögött van egy tó, és azon vannak ilyen nagy fleck növények, és annak az alján van föl. Kinyírom a pókot. Ahova építkeztünk. Ifjabb gombszövő pók szerintetek meg tudom ölni? Nem. Horkul, mint a kurva élet. Ez ki fog nyílni. Ez hű darab. Jó. Azt mondom, és akkor itt a mögöttünk van egy tó. Igen, Erre a nagyon nagyra gondolsz itt. azaz. Azon vannak ilyen, nem tudom, hogy hívják azt a növényt. Ilyen nagy terek cuccok. Ezért gondolsz stabililiumra. Azaz, na annak az alján vannak. Aha, jó, na akkor megyek stabililiumozni. Na, itt remélem, hogy nem fogod megenni valami szúnyog vagy valami lófasz, Baj. tudja mit. Hát, ott ilyen izék vannak. Megvan rá az esély, tudom. What the fuck? Vízipók is van. Ja. Meg vízibolha. Azok is előszeretettel Geci. sütkedik az embert. Azért nincs nálam fanedve. Aha, nekem is az kell. Látom az algát. Picsával, majdnem megöltem a pókot. Kurva élet, de már rájöttem a taktiszra, hogy kell. Másodjára meg sikerült volna. Kéne élet. Lehet pelizni. De azt mondja, Igen, már rájöttem. Jaj, valami nagyon nagyot szólt. Ja, Miha? csinálok kötszert, Jaj, és bazd meg, itt szétbaszok. van az a koi ponty, vagy mi a Ja, koi lófasz. ponty. Koi Azt nem ponty. kéne, az nem kell. Nem akarok koi pontyot. Megesz. Gross. Stay away. Stay away. Közben itt atkamentesítem a kábelt, az a küldetésünk. Atkamentesítsél. Jó, keresünk még fanedvet, tudjunk csinálni kötszart. Így, vannak egy páran. Most megölünk egy Számít már pókot hárman. azért is. Én már ilyen nagy izé vagyok, Indiana Jones, mindenkit nyírok itt most. Azt látom. Nem érdekel semmi állat, more. Úgy. Na, akkor hogy tetszik a játék? Hydration is the key to performance. Oké, max élettel, most visszamegyünk és megöljük a pávokat. Nem tudunk csinálni nyilat? Muslica. Persze, hogy az kell hozzá, muslica. Bazd. Jaj, Age of Ozone. Scabby, additional flavor Mi van scheme nálam? available. Ilyen, a 5-9. Na, most meg kéne találni azt a pókot, akivel eddig verekedtem. Most revansot fogunk most venni egymással. Még nyírt? Nem, el kellett menekülnöm. Mert rájöttem a verekedési rendszerre, hogy kell verekedni. Egy kettőt rábaszok, aztán menekülök. Aztán megint kettőt rábaszok és menekülök. Hát vagy pelizel, és akkor úgy. De gondolom időbe kell. Szerintem nem tudom, itt szórakozom. Most ezért sem menjél neki a izének, az imádkozó sáskának. Ja, Ennyi. ja olyan Abban a is van. pillanatban. Ja, van persze. Vannak benne izék, bosszok. Bosszok. Majd Ja. azokat fogjuk is, azokat kell majd gyilkolnunk. Ez a baj, most nem találom a pókot, elmenekült, bazzeg. Az ott mi? Jaj, bazd meg, mi a faszom? Pók. Pókica, az nagy pókot a háttérben, azzal nem verekszünk. Az túl Kurva nagy még nyelv. nekem. Innen. Hülye pók. Futás!
Itt van Anyja. rózsaszírom. Ez az? Az hát. Rózsaszírom. Víz. Kulacsot kéne csinálni, hogy legyen mindig vízünk. Whoa, meg izé where are you kéne. headed, Ant? The same place it always. Mi történt? Videó. Aha! Föl kell fedeznünk a izét, a labort. Ott indulnak a küldetések. Ez növeszt már minket vissza. Majd. Szét lettél sugarázva. Ja, hogy persze elbaszódik, érted? De ez nehogy az legyen, hogy rögtön az első 2 órában vége legyen a játéknak. Whoa, good job, giant kigyulladt ott a explosion izé. machine. Oda kell menni majd. What the heck did you do? Az AI még mindig hangulat függő, majd No Age of-ba? clue. Wanna go find out? Na, azt mondja, hogy mi van itt. Nyitva ki jól megtalálta, hogy apró vagyok. Ja, találtam egy kazettát. Ha nehogy Isten kiszázaznánk a játékot. Bár a beszélünket szerintem nem fenyeget. És most jönne a fiatalok kérdése, hogy mi is ez a kazetta? Na, azt mondja, hogy jó. Azért pókot akarok találni, és nem találok. Ha keresed, akkor nem fogsz. 2 hónapja a rászba kerestem, ezek szerintem 2 órát egy kurva csirkét. Hogy toljon nekem egy tojást. A erdőbe. Egyébként hasonlít ez a Last-ra mondjuk. Mármint milyen szempontból gondolod? Hát ilyen túlélés, Hát építgetős. igen, ebbe maximum. De ahol semmi másba. Itt megromlanak a cuccok? Megbizony. Az anyámot. Megbizony. Piros, piros, piros! Itt vannak! Ez kell nekem, gyertek ide, manócskáim! Vörös hangyagunk közben. Hát ezek megtámadnak! Nagyon sokan vannak! Itt minden megtámad. Na, ezt is analizáltuk. Aztán. Nagyon jókat összeszedtünk most. Gyertek még többen, faszjancsik. Mennyien vannak itt. Ez nagyon jó ez a hely. Lootolunk most, grindolunk. Au. A vízre vigyázz meg a kajára. Persze, eszek kiszok. Dínom, dádom. Punyós Pityunak van a zenéje, nem? Vagy ez nem övé? Esze viszont dínom, dádom. Nem tudom. Valamikor már hallottam ilyet. Ja, azt hallottatok, hogy tegnap meghalt Ozzy? Ki? Ozzy Osbourne. Jaj, ne, hát figyelj, minden nap látom, hogy valaki meghal, de aztán most elhiszed, vagy nem, ki tudja, érted? Hát, amikor ma így a 20. Facebook poszt szólt erről, akkor elhittem. Ja. 79 évet élt, az meg. 79 évet. Nem rossz az. Végigbaszta a világot, mi? Meg végig dolgozta, meg végig itta. Figyelj, szabadon ét, úgy, hogy akart. Jó élete volt ilyen biztos. komplet évtizedek estek ki neki. Az biztos. Azt ott vele, 80 évesen. Rá kell szoktad a izére, a Kersza. Nem a drogra, hanem a Age of 4-re. Sokkal jobb. Ezt már mondom, sok pajor szemüveg. És mondjátok el még egyszer, mi az a pajorbőr még, de mert lehet, hogy elmondtátok már 100-szor, csak soha nem figyeltem oda. Itt kiássunk az a kukat. Ja, azt utána látod? meggyilkolod. Igen, mondom, hogy elmondtátok, csak éppen valahol voltam agyilag. Tényleg nekem is kell olyan ásó. Makkásó, maggulok. Szerintem van a Baldison. Én a csapatban jövök a harcos szén, a Herkules. Mert mindig építő szoktam lenni amúgy ilyen Survivor-ökbe, de most nem akarok építeni. Pedig jó lenne. Ladybug coming through. Na, Erre jön egy katicapagár. Ennek a játéknak kéne adni valami alapzenét szerintem, ilyen izét, ilyen faszom tudja valami ja, heavy metal rockot, vagy valamit. Itt fölfedezve a nyers muslica hús.
Agykapacitás. És tőle. Na, akkor potyús, azzal már le tudunk menni a bolt, Boltba? A tó alatt. A boltba. Le tudunk menni a boltba vele. Meg a laborokat kell felfedezni, amúgy van 10 labor. És nyilván bizonyos feltételekhez van kötve mindig, úgyhogy sorba kell venni. Most az, amelyik Craft Oni. Jó van, én beülök ide a robothoz. Ja, te akarsz menni a sztorira? Hát azzal is kell haladnunk, mert egyébként nem kapjuk meg egy csomó dolgot. Ja. Az a baj. Csak most annyira jól el voltam itt a faluba. Jó, hát nyugodtan. Óriási főfedező túrák, meg ilyenek. Nektek is beadja. Tehát most az a küldetés, hogy vizsgáld meg a tölgyfelrobbanást, nem? Várjál, megnézem a streamet. Fedezd fel a labort. Jaja, hát most már bejöttem a laborba. Itt is van analizáló. Muslincákat kéne szednünk. De azt csak gondolom este jönnek előre. Aha. És nem tudom, hogy hol. Hát valószínűleg a fény mellett. Gondolom. Lesz ma később ilyen szerkezet, hogy bemutatja, hogy mi hol van. Aha. Így nagyjából. Hát unorítóan néz ki ez a élőhelyünk, azt azért el kell mondjam. Nem vagyok vele kibékülve. Hát majd mindjárt. Ó, Salmi régeci. No. Hát de bazzeg a lóhere lábvédő. Ja, hogy ez plusz cipelőerőt ad. Aha. Jaja, azzal érdemes építkezni. Ja, értem. A maklábvért. Ja, értem. Elképesztő show. És a... Hol van? Safety first. A safety first. Na, én most azért ne basszál, hogy kifettem mindent. Ó, hogy az a büdös kurva élet faszát. Hogy csináltam ezt már megint? Ezt már nem bírom idegenek. Nem mi? Én se. That's no bunny rabbit. Őrzés. Többszintű bázis. Aha, itt van. Megvan. Itt pókok vannak. Aha. Ott egy faszopó. Faszopók? Farkaspók. Aha. Farkaspók gyengéje. Kivágás, vágás, fűszeres. Ellenások, szúrás. Mentol ellen. Nagyszerű. Na. Megtanultam a padlót. Meg még egy csomó minden mást. Itt egy másik pók, bazd meg. Adjál neki, szedd szét, csübek. Gömbszövő pók. Dehogy is, megyek innen a picsába. Nyitva az nagyon nagy tanulásunk volt. De vannak ilyen rózsaszín, ilyen bogyók, vagy milyen faszom. Milyen nyers tudomány, nem tudom, találkoztatok-e már vele. Azokat kell gyűjteni, és akkor ilyen terminálba el lehet őket költeni. Ilyen mindenféle dolgokra. Na, abból vettem most egy csomó mindent. Ez oxigén, ez a víz? Hát... Van Ez a bugyborék? Igen, 40 másodpercig. Igen. Jöttem már tóba, vagy? Persze. Igen. Segítség! Most fogja megenni őt a koliponty. Koliponty. Hát kell hallgadik. Ja, te is algázol? De figyelj már ide, bazd meg, gyere föl és megmutatom neked, hogy hol van az alga. Ezeken a köveken van itt a izébe. Hát de az úgy nem izgalmas. Itt egy ebihal. De másképp nem tudod. Csak ott.
A partmenti köveken szedjed, felszín közelébe. Hát itt Ott izgalmasabb a találod. víz alatt, érted? Hát igen, csak nem fogsz találni, tehát viszonylag kevés a dolga ott. Vazik itt annyi alga van, Skendo. A 23-at összeszedtem. Na azt mondja. Ebi halat meg tudom ölni? Mindent meg tudsz. Megnézzük. Csak kell egy kitartás. A pontja az bekap? Az be. Az be. Az bekap. Aztán utána meg ne te kapod be. Megöltem. A pontyot. Nem, Ebi alatt. Vazik, én nagyon berész vagyok most. Ja, faszom ez a hang. Ez mi? Ez nagyon Lehet stíl. ásni. Ja nem. Ott van a büdös poloska. Az ott áll. Egy helybe, és füstöl, mint a vadbarom. Bűzölög. Az utcunkat hogyan tudjuk fejleszteni ilyen fejszét meg ilyeneket? Építeni kell hozzá. Aha. Itt sokan vannak, geci. Azok mi is? Rózsákból lehet leszedni a töviseket? Virágszírmot. Igen, meg virágszírmot. Na megyek. Tudsz szedni. Izét hozzá már nekem, hogyha tudsz bogyóbőrt. Az mi a faszom? Tehát hát a izének, a áfonyának a bőre. Az még nem is láttam. Valahol ott vannak áfonya bokrok, és akkor arról lehet szedni. És a rózsának hol van a tövise? Vagyis a szúró izéje? Ja, itt van, nekem látom. Szárán rajta. Mert nincsen rózsa tövis nélkül. Az biztos. Réparetek a lábé. Hát Igen, felállok olyat felisztem, meghaltam. Azt mondja, muslinca boly. Kell nekem. Így ezek olyan nyílveszélyeket fog csinálni ebből. Én ezek Robin Hood. Robin Hood. Csináltam még egy izét? Na viszont már van talpozatunk, úgyhogy tudunk csinálni ezért. Csak a küldetés adta. Ja. Azt még nem csinálták meg, mi a játékban, hogy Speedy coming egy through. gomnyomásra átrakja az izéket, a De, dolgokat. odállsz és hosszan nyomod az elbetűt. És ami benne van, azt belerakja. Age 2-ben a hajós pályák a leghosszabbak, ha szigeten van a csapattársadalom, az ellenfél eszükbe nem jut a csapat szállítaljukat, használja elvannak a saját területeken, amíg de nem vadászra egyesülőket. Hát igen, a vizes részek azok mindig ilyen hülye vannak, hogy csinálva aiba, ahogy ez a Age of 4-ben is így van. Kell nekünk izés, srácok. Még egy ilyen láda. Ja, ezt Igen. én is mondtam, hogy fél órával ezelőtt még. Az fog kellene egy pár amúgy. Tudom. Nem is tudok én ilyet Pap! építeni. Na most revans! Gyere fiam! Pauk. A kurva anyát, levette a fél életemet egy ütésre, bazd be! Salik! Megbaszlak akkor is. Van kötszerem, faszabó. Hí, ez ugrott. De! Áu! Keci. Én meg azt sem tudom, hol vagyok. Azonban nem tudok kiszámítani, mikor ugrik még egyszer. Jó, megjött a anyja. Az már nagyobb baj. Áj, igen. Az baj. Na várjátok, azt mondja, hogy mi kell nekünk? Ez a padló. Fűpadló. Fűdeszka kell hozzá. Jó, akkor mindjárt hozok. Ja. Új, egy hangyus. Szia! Szia, vörös hangyalmunkás. Kurva anyát. Bazeg lepericet! Vagy leütött! Ne szukkálj! Büdös. Na, hoztam Ez a fű, ez olyan jó lesz? Nem jónak kell lenni. Ajjá! Megöltem! Nagyon jó vagy. Megjött a buter, futás. Az nagy baj van. Nagy baj van! Óriási baj van. Segítség!
Megtisztultál, Petra? Az nagyon jó. Akkor most semmi ned nincs rajtad. Mármint érted, milyen nedve. Itt egy hangya otthon. De ő volt az én kedvenc barátom, bazd meg! Hát, Miért bántottad? későn mondtad. Hát bazd meg! Ő volt a barátom. Azt mondja, hogy mi kell? Na, Kell nekünk. van nálam pókdarab. Kell nekünk. Deszkaraknak. Kell valakinek lóhere lábvédő? Van nálam egy pluszba. Vagy mindenkinek van? Lehelyezés. Van. Csak ide leteszek egy ilyet. Így. Hé! Valaki basztat! Megölte! Kelljen, segítsetek! Valaki megbaszott! Come on, you need me. Mi a fasz? Rátkúrtam egyet véletlen. Ja? Back in the Nézzek. game. Nem, mert elbetűt akartam nyomni, aztán nem úgy sikerült. Semmi baj. Egy pofon kiáll, érted? Na, hú, geci tele vagyok cuccokkal. Úgyhogy beraktam, amit tudtam. Hey, buddy. Ami felkiáltás, azt mind analizálni kell majd. Nincs semmilyen nedved? Petra, az elég baj. Elég baj az, szerintem. Tanultunk. Mert még a fiatalságod még ott pejhedzik valahol. Ezt nekem mondtad, hogy háromszöget fogjuk fedezni? Vagy azt a háromszöget. Most már tudunk kaját csinálni, amúgy. Kaját? Aha, tudunk sütni ételt. Hát miért eddig nem tudtunk? Addig nem. Hát hogy nem, hát volt volt lerakva grill. Ja, nem olyan kaja ez, hanem ez olyan kaja, hogy nyilván gyógyít is, de hogy egy csomó ilyen pluszt ad. Plusz támadó állóképesség, Ja. plusz vonásvédelem, meg ilyenek. Csak kurva sok pajor kell hozzá, meg minden szar. Majdnem megkérdeztem megint, mi ez a pajor amúgy. That tastes really good. Kulacsot csináljatok, az viszont jó. Csak hova a faszomba rakta? Hát geci. Ja, itt van. Ja. Whoa. Eszünk sima gombát. A Skendo építkezik. Azok én is. Jöttem fedezni. Én csak hozom a izéket, deszkákat. Ja, kell csinálnunk majd izét. Talpat. Aha, Mi az? azért hoztam. Hm? Azért hozom őket. 1, 2, 3. Holnap folytatjuk? Szerintem igen. Ja. Hát attól teszem függővé, hogy milyen lesz az éjszaka itt veletek. Ha nem, akkor nem jövök többet. Közben kipakolok. Figyelj, én még fiatalkorú vagyok, úgyhogy semmi nyunkapiszka. Micsoda? Úgyhogy esélye sincs. Ó, dehogy nem. Azt a kurva, pókcsukja. Nekem az kell. Na, azt mondja, hogy... Mármint hogy lesz ő itt? Jössz játszani te is, vagy mire gondolsz? Itt leszel? Legalább te itt leszel. Ebihal trófea, de mi a faszna nekünk trófea? Ezek ilyen izék. Izzadok, izzadok. Biztos. Az a baj, hogy belelógunk a gyökérbe. Igen. Úgy látom, hogy át kell vennem azt a izét. Azok itt vannak azokat le kell darálnunk Az ezek. a vége, hogy kénytelenek leszünk felfelé építkezni. I thought these gnats were annoying when I Az was még amúgy normal sátor size. nézni, mert... Ugye hagyják meg.
Ide hosszú volt ez. Hát holi? Hát szevasz, szia, Ez meg egy holi? éve. Hát ugyanezt akartam mondani. Helyen helyzet, holika. Hallod, annyi muslincát szedek most, hogy van is helyem. Mit basszak ki, bazzeg? Ja, lófasz nem kell. Na. Most fölvettem, bazzeg, kibasztam, most fölvettem ugyanazt, hát ez a legjobb. De rá... Istenem. Itt van a izé. Félrementem. Muslica, az kell nekem még. Muslica. Muslica. Hallod, itt olyan vakító napsütés van itt a lámpára, nem látok semmit, bazd. Ez mi a faszom ez a gép? Nincs elég hely. Hallod, fölemelem az ászlót itt. Felemelje a zászlót. Hallod? Fölállítottam az ászlót. Felállítja a zászlóját. Minden oké, és most léptem ki egy meetingből. Augusztus 1 emelóváltás. Az anyámat. Ilyenkor meetingelsz 8 órakor. Amúgy itt már lassan vége lesz a streamnek, fiúkák. Most veszem észre, hogy 8 óra van. Amúgy igen. Jó lenne egy kicsit vigyázni a derekadra. Igen, igen. Itt a farkaspók, bazd meg. Nagyon Jó, merész az vagyok, baj. érted? Aztán itt izé lesz. Itt egy farkaspók. Az baj. Gyere Amazon! Gyere szénaszalma köpönyeg! Hát várj, én most muslincákra vadászok, Dick. Nyálazd meg a pöcsömet, ott van egy farkaspók, elimináld. Pillanat, és ott vagyok. Úristen! Leestem! Segítség! Ide értek 28 másodperc, szó nem bi? Hova Hát estél? biztos, hogy nem jönünk oda. Nem, mert amúgy itt járkál egy kurva pók. Faszom! Piacica, jó szubnautikát. Hello, hello. Ó, a Subnautica. Igen, szar. Amúgy ezt lehet multiba játszani, vagy ez csak szóló? Nem, az csak only solo, mint a PP. Kár. Mert a másfél a izét, hát illetve van hozzá mód, azt hiszem, amivel tudsz játszani multiba. Ja. De nem tudom, hogy az milyen működő, vagy hogy működik, vagy mit csinál. Egy mód van hozzá, tudtam a multi. Ójaj, vigyázz. Aha, Kandor, az a izé van. büdös poloska. Ja, látom. Na, így gyorsan visszamegyek a Ó, cuccaimért. bazd meg! Állj, vissza! Onnan mennyi? Ott a pók. Már ott van rajta is van. Nem tolom éjfélig, mert nem tudok nagyon sokat ülni, az a baj. Szívesen nem, tolnám ez- éjfélig, meg Tudod egész nap. blokkolni? Ez felejtős. Közben Jó, itt pakkék akkor- verekednek. Hopp, Ez kis pók vagy nagy pók? ez Ez nagy. nagy farkas Ja. pók van. Várjál, megvagy, jövök érted. Jövök érted, baby. De itt van, még mindig itt van. Hát Akkor tényleg, tényleg rég voltál, Holi. Tényleg rég voltál, Hallom, hogyha nem meg. tudod. Aha. Itt mászkál. Na ezért szoktak Looks készek like aludni everything's still amúgy. here. Megoperálták a testemet. Azért Bazd nem meg, tudok ott sokat van, ülni. ott van az ág alatt. Látod? Ott. Aha. Hű, de Igen, izzad. meg- Jön a házunk felé. Ezek itt laknak amúgy. Igen. Tudom, hát a elfordul. gyökér alatt, ott van valahol a barlangjuk. Ja. Most elfog. most semmi baj nincs, csak 4 csavar van a gerincembe. Az mellett úgy nincs semmi baj. Most már minden fasza. Hogy néz ki ez a lakás, bazd? Kire bíztam ezt a kéróépítést? Hogy a Hallod? faszom? Hát hogy a faszomban nézünk ki, more? Ne Egy kicsit, kötözködjél. most éppen most. Ja, éppen most vagy a dizájnolás? Cool. Igen. Ja, értem, elnézést kívánok. Ott van ott a pók, tessék, öld meg, ott azt a Ha? farkaspókot, és akkor csináljuk tovább. A dolgok. Ott van. Hát ott ez csak van. kirándul, hát ide jött körülnézni, meg Hova minden. kirándul? Ott éppen most akar engem megkirándulni. 2 is van. Jó, meghaltam. 2 van. 2 van. Ajajajajaj. Védé! Hát ez fölvászik a fára is, baszod. Fel hát. A pókból van, bazd meg. Úristen. Jó, a következő lépés az lesz majd, hogy itt óriási emeleteket fogunk építeni ennek a házak, és szerintem neki fogok majd dizájnolni a ház, mert ez így nem megy tovább. A lakberendezőnek át kell léptem, mert bazd meg rosszul vagyok. Ilyen helyre kell hazajönnöm, bazd meg. Se ablak, se tető, semmi. Come on, Max. We need you. Hát, Valahol itt van még a közelbe. Thanks, buddy. Zoli, te is
fölött oda? Nem, én kidodzsoltam őket. Ja. Akkor élsz? Persze. Ja. Én nagyon jó vagyok. Elkezdem behordani a dolgokat. Az a Jó, baj, hogy és oda- akkor itt lesz lépcső, vagy hogyan gondolod ezt a... Aha. És akkor ott lesz fönt a... Szí, mennyi szuszan nálam baszad. Itt lesz majd egy lépcső, és akkor ott leszünk fönt. Ott. Szomjan dögöl, az meg. Most nézem. Haldoklik a karakterem szomjas. Aha, ott vannak víz. Cseppek, harmadcseppek. Kölcsön kell kérded, aztán jössz te is otthon teremteni? Bazd meg, Petra. Hát van már lépcsőnk amúgy. Na. Ez nagyon jól néz ki, ez a vörös hangyabunkós bont, bazd meg. Lassú, mint a dog amúgy, de amúgy jó. Ups. Most megint visszajöttem ide a tóhoz, mi? Aha. Hol van a izé? A áfonyás. Hát mondjuk az igaz, hogy az nem állapotban nincs ház, de hát persze így itt pakkal ő a lakberendező most. Erre felé van az áfonyás. Nézd meg, már épül itt a lift. Épül a lift. Aha. Ez kíváncsi vagyok, hogy fog ezt megoldani itt. De rábízom, van hogy idő. épít. Aha. Ez itt ilyen előszoba amúgy? Itt így átmegyünk a fát. Így van, ez olyan, mint az előjáték, az is kell. Ja. Értem, szóval ez itt ilyen előszoba is Így van van. itt. Aha. Itt felszívod magad, oda felszaladsz, és ott mehet Értem. a Ahogy ez így, hogy így előszobának ez így megvan, ez így nem rossz. Nem rossz. Van benne potenciál. Lát, én mondtam. Ott lesznek a ládák. Aha. Bár mondjuk azt inkább lehet, hogy fölraknám. Mert a köcsök hagyják azok. Kirabónak. Hogy mit mondtál, hogy kell adni mindent? Melyikkel? Hosszon E. Hova tart? Aha. Rub time. Ja, de csak azokat rakja bele, ami benne volt már ládába? Aha. Igen. Az a jó, hogy egyébként bármelyik ládába belepakolhatsz, mert automatikusan átpakolja abba, amelyikben van üres hely. Ja. És nem tudom, én nem próbáltam, de ahhoz például, hogyha mondjuk craftolni akarok, nektek? akkor elő kell venni a cuccot, vagy a ládába is kiveszi automatikusan? Kiveszi automatikusan Kiveszi. ládába. Ó, ez nagyon fasza. A romlott hús kell nekünk, nem ugye? Szerintem az nem kell. Hát ha azt megeszed, akkor befosol. Nem, kurva sok hús van itt. Nincs valamilyen tartósító? Bazd meg, Ké- megint később jön egy majd lesz. farkaspók. Hát éjszaka szoktak, ja. Ez milyen faszom? Nyers ebi halhús. Szóval később lesz majd hűtőszekrény. Hűtőszekrény. Na jó, Akkor lehet pakolni. stream Szerintem után holnap- meeting. Most? Holnap folytathatjuk. Oké. Akkor lépek ki. Gyere be aztán akkor a Discordra, Petra. Na, srácok, köszi szépen. Akkor majd Mi folyt is kör. köszönjük. Jó van. De hello, kilép szia. és kipróbáljuk milyen. Fölrobbantja a Szia. gépemet? Szia, Hello. szia. Igen. Na. Valószínűleg begitározott még itt te. What the fuck are you doing? Még itt végre begitározott itt ember, nézd meg. Hát muszáj, mert nem ülhetek olyan sokat. Nem teszi jót annyira a sok ülés. Jó, oké, mindent elmentettem, remélem. Úgyhogy most nem nyomhatok ilyen hosszú streameket. Úgyhogy 2-3 óra max. És most már megy 2,5 órá itt a cucc. Úgyhogy ez van benne sajni majni. Na, fiúk, lányok, hát nem voltunk olyan sokan ma. Ezt sajnálattal láttam, de hát ez van. Úgyhogy nagyon szépen köszi azoknak, akik itt voltatok, és holnap folytassuk itt a történéseket. Addig is csók puszi mindenkinek. Közben a fiúkák leléptek a Discordról. Úgyhogy szia, hello, és köszi mindenkinek mindent is. És holnap jövök szerintem. Ugyanebben az időben, 5:30, és indul a mandula. Akrának a kedvenc zenéjével, nótájával fogunk érkezni. Az mindenképpen, ezt nem hagyhassuk ki.
Úgyhogy addig is legyetek szexik és puszicsók. Szevasztok! Holnap! És majd valamikor befejezzük azt a horrort is, amit vasárnap elkezdtem. Úgyhogy is lesz majd. Na cső! Auf Wiedersehen! She wants to shine forever in time. She is so driven, she's always mine. Clearly and free, she wants you to be a part of the future. A girl like